Kezdődhet a gépelés? Igen. Mondd azt, hogy melyiket kell megnyomni. Oké. Leírjuk szépen, hogy Ricsi, jó? Inkább azt írjuk le, hogy Enci. Hogy Enci. Jó, akkor keresd meg az Enci betűt. Oké, most a Norbi betűt. Norbit most megmondani kell. Tudod te azt? De nem. A mama betű mellett van a Norbi betű, keresd meg. Jó, most keresd meg a cica betűt. Tudod. Tudom, hogy melyik a cica. És most az Ibolya betű. Vajon megtalálod? Igen. Kíváncsi vagyok. Oké, most nyomj egy Entert. De Annyit nem. Na, most keresd meg a Ricsi betűt. A Ricsi betűt. Ez az Ibolya az betű. Enci betű mellett van. Várjál csak. Kicsit kinagyítjuk, oké? Figyelj csak, keresd meg a Ricsi betűt, jó? Tudom, hogy melyik. Ibolya betű. Tejci. Tudom, Ibolya betű. Ibolya. Kíváncsi legyek. Kíváncsi vagyok. Cica betű jön. Ezt meg fogom tenni. Remélem. Ez az. A só betűt keresd meg, ez nem könnyű. Só betű. Ezt is tudtad, megint egy Ibolya betű. Kíváncsi legyek. Kíváncsi vagyok, hogy megtalálod-e. Szuper. Most meg melyik? De csak? Most leírtad, hogy Enci és Ricsi.